Sziasztok, én Apple vagyok, és ez itt a Loadout Gameplay-emnek a második része. Igen, a minőségen még szerintem javítani fogok, nem? Hiszen 480p az elég. Talán a nagyságán. Talán még azon javítok. Júj! Nagy spót egy lag. Jó, mondjuk azért. Az ilyen, az bug. Szóval az eszi ez a gépet rendesen, ez a pálya. Ez ma lett frissítve, azt hiszem, nem tudom. Jó. De most hol van ez a szar control point? Mert én még azt se tudom. Tudom, hogy ez nem az. Tudom, hogy ez nem jó ötlet ezt játszani, de... Ismervén, lőjed már ki! Istenem, ezt a pancsú, bazd meg, ekkor egy kezdőket beszarsz. Ezek olyan kezdők. Hülye gyerek, lőjed már ki, látod, ha legalább belesebzek, akkor lenne annyi eset, hogy legalább rálősz. Ezek vérbeli kezdők, de most komolyan inkább megyek oda-vissza. Aha. Gyere ide, gyere ide, gyere ide. Kap, lőjed, lőjed, lőjed. Na, itt aztán van minden. Nem nagyon akarok ott most bemenni. Közepébe. Nem baj, azért az a lényeg, hogy sebzek beléjük. Nem számít, hogy de kéne védeni. Főleg, ha még jönnének is. Főleg, ha még rajtam kívül más is védene, ó. Hát ez a szenzációs lenne. Az FPS számon akarok. Bassz meg! Isten, itt hát, komolyan, nem baj, azért 4-es rakétom már. Jól van az azért konkrét. Igen, a rakétavetőben változtattam az első rész óta. Gépfegyveremen nagyon nem. Most majd egy élettöltő fegyvert már megvettem. Majd azt akarom most fejlesztgetni. No, ezt benéztem. Nem vagy, most sutyóba oda megyünk. Megvárom még újra tölt. Ez tipp, először mindig a rakétavetőt várjátok, még újra tölt. Hát ebből beszedtem. És mindjárt meg... Jól van, de bénáskodjatok! Azért is úgy van, jó van. Veszünk el az összes pontot, úgy, jó van. Jó van, mindegy, nem idegeskedek. Már nincs mit. Hát, jó van, mindegy, hát most... Jó, úgyse lesz olyan hosszú videó.
is 6-7 perc szerintem. És úgy is el tudjátok képzelni fejben. Rohangálok oda, ölök 2-3-at, aztán meghalok utána megint. Szóval elbírjátok képzelni. Úgy már lőnek is. Hátba beszedem őket, úgyhogy így vagyunk ammóval. Szerintem nem tudom, hogy most jó, vagy nem tudom, hogy most még majd össze-vissza szaladgálunk. Szóval most a 4-ig. Close the match. Hát, mindegy. Ez a rész ennyi lett volna. Sziasztok!